Szervuszos kazak, üdv újra itt. Folytatjuk a sorozatot. Méghozzá, ugye, a csodálatos új kalandunkkal. És hát visszanéztem az előző részt, mert kellett, hogy tisztázzak pár dolgot magamba. És lehet, hogy tényleg bűnöztünk, mikor először idejöttünk. Méghozzá hát egy bűnt találtam, ami talán bűn lehetett, hogy illetéktelenül mentem be a Jálnak a szobájába, és elolvastam a könyvét. Egyedül arra tudok gondolni. Ez az egyik. Ja, meg 3 dolog jutott eszembe. Vagyis hát 3 dolgot hámoztam ki az előző részből. Ez volt az első. A második az, hogy ki az a Marius. Várjatok csak közben itt. Mi a fene van már ezzel? Ja, talán így. Ezt bezárom szépen. Így ne. Na, tehát, hogy kaptunk egy ilyen optionalt, hogy inform Metellus that Marius is the threat, hogy Marius fenyegetés. És akkor vissza kellett nézni kétszer is igazából a videót, mert nem tudtam, hogy ezt miért kaptuk meg. Aztán még a jövőben, ugye amikor kutattuk át fel az elhagyott város, találtam egy olyan szekrényt, amiben volt Dark Brotherhood páncélzat, meg véres rony, meg ilyen kínzóeszközök, meg minden. Na az a szoba lehet, hogy Mariusé. És innen gondoljuk azt, hogy ő fenyegetés lehet. Tehát ez a második. A harmadik dolog pedig az, hogy ugye az a kis csaj, hogy is hívták? Cassia azért küldött ide minket, hogy szerezzük vissza a testvérét. Ugye ők ilyen imperialista dezertőrök. De nem találtuk meg a testvérének a holttestét se, meg semmit se. Vagy talán mégis. Lehet, hogy ő volt az, aki írta azt a suicide note-ot és felakasztotta magát. Ez a 3 dolog, amit így kihámoztam. Na de ezt meg kell erősítenem, hogy Mariusnak az a szobája, ahol a Dark Brotherhood felszerelést találtuk a jövőben. Annyit jegyeztem meg, hogy annak a szobának az elején van egy köszörükő. Hát remélem, hogy nincs több olyan szoba, ahol vannak köszörükövek. Na, ennyi lesz, ennyi derítettem így ki. Igen, és most jó minden. Úgy tűnik, nem csináltunk semmi rosszat. Na, és még valami eszembe jutott, hogy mi lehet az időlimitünk. Tehát mikor fog történni a katasztrófa, és ki fogja okozni. Úgyhogy arra gondoltam, hogy mi lenne, hogyha várnék itt egy napot a Jarl mellett. Megvárjuk, hogy megtörténjen a katasztrófa. Megpróbáljuk. Várok 3 napot. Annál többet nem várok. Mert akkor ez azt jelenti, hogy bármikor történhet az elkövetkezendő években. Ugye 7 év. 7 év. Várjunk. Ja, és kiderült az is, hogy vaksi vagyok, mert ugye kérdeztem, hogy mennyi időt mentünk vissza, és ki volt írva itt a questben, hogy 20 évvel jöttünk vissza. De most meg nincs kiírva, mi a fene? Oké, kezdek összezavarodni, hagyjuk, várjunk még 2 napot, és ha nem történik semmi, visszatöltöm a mentést, és megkezdjük a nyomozást, mégpedig azzal, hogy megkeresem a köszörűköves szobát. És ha az a szoba Mariusé, akkor az elméletem helyes. Hogy azért kaptuk azt, hogy ő fenyegetés.
Hát fel kell kötni itt a gatyámat így agyilag meg mindenileg, mert az ilyen időutazós dolgok azok kemények tudnak lenni. Oké. Történik semmi. És most sikerült korábban kezdeni egy kicsit. Hála az égnek. Majdnem nem sikerült megint. Három nap, nem történt semmi. Akkor ez azt jelenti, hogy van időnk bőven, tehát az a... Én megijedtem, hogy tényleg úgy 5 perc alatt kell kideríteni az egész mindenséget, az úgy gáz lett volna. Menjünk szépen és megkeressük a köszörűköves szobát. Húha. Jó, de tényleg is nem szabad bűnözni, arra kell figyelni. Ugye megkaptuk a házkutatási parancsot gyakorlatilag mindenkinek a szobájához, úgyhogy most már bemehetek mindenhova, hogyha minden igaz. Viszont azt is mondta el, hogy el kell hagynom a szobát, hogyha felszólít rá a tulajdonosa. És a bűnözés pedig az lehetett az első ciklusban, hogy ez a járnak a szobája, én de bejöttem, mielőtt találkoztam volna vele. És elolvastam ezt, pedig nem lopásnak minősül. Meg nem is lehet elrakni. Jaj, közben taknyosodom. Aha, Gulvár. Gulvár. Mariusról olvassuk már, mit lehet tudni. Marius. Citadel Lower Floor, Room 4-es, Assigned Roll, None. Mindent visszautasított. Járkál éjjel a városban. Ha. Oké, tényleg gyanúsan viselkedik a Marius. Hogy nézzük, Lower Floor, tehát alsó szint, 4-es szoba. Mindegy, most arra leszek ráva, hogy megtaláljam azt a szobát, ahol a köszörükő van. Reméljük, hogy csak egy olyan szoba van. Mert ezt nem jegyeztem meg, hogy alul volt, vagy felül, vagy merre. Kezdjük alulról felfele menet. Mondom, ez a legalsó szint vajon? Oké, itt nincs köszörükő, nagyon jó. És ki volt írva, hogy 20 évet utaztam vissza az időbe? Most meg nincs, és egy kicsit összezavar. Lehet, hogy elírás volt. Nem tudom. Nem tudom. Igazából tök mindegy, hogy mennyit utaztunk vissza. Nincs köszörükő. Mivel? Itt sincs semmi. Oké vagy amúgy. Zafira. Dominus. És mi van akkor, ha visszajön Dominus? Kap egy nagy büdös pofot. Én lettem itt a helyi sheriff. Eddig egy darab köszörükőt nem láttam. Aha! Ez az. Várjunk egy picit. Mentés.
Köszörükő. És Marius. Hello, Petal. What a pretty thing you are. Ó. Beszéljünk csak veled. Mi a történeted? My story. It's about a quiet man. Jó, tényleg, veled már találkoztunk egyszer is egy bunkó vagy. Az még... Tehát egy Dark Brotherhood assassin vagy? Ki lehet így... Menjünk rá. Hívjuk ki. Oh, so you went through my belongings, did you? Well, what of it? What do you want? Hogy felállt már? 1000 goldot kérhetnénk tőle intimidálással, de nem. Oh, how noble of you. I've admitted it. I worked for the Dark Brotherhood, and I was very good at what I did. But I'm quite comfortable here, as you can see. What would be my motivation to kill anyone now? I'd need some kind of death wish. Now, was there something else you wanted to ask me? Or can I get back to enjoying my retirement? Oké. You do that. Gondoltam, hogy valami ilyesmi lesz, vagy ilyesmit fog mondani, mert túlságosan könnyű lenne, hogy ha ő lenne az emberünk. Yes, I do. Death. Death is the only way out of here. Halál az egyetlen kiút innen, azt mondja. Akkor megyek. You do that. Na. Szólhatnánk elnek, hogy ő a thread, de nyomozzunk tovább. Ja, tényleg, hogy mondtam, hogy azzal kellene kezdeni, hogy megkeresni ezt a Dwemer történészt, és megtudni többet erről a helyről, úgyhogy tegyük is azt. Jormund. Remélem paraglidert használni nem. Micsoda? Looter. Go to the entrance gate. I saw a man come down the shaft, but he was armed and he looked like a looter. If he makes it into the city and starts attacking people, he'll break the dwarves' law. And who knows what will happen? You have to stop him. Oké, de jó lenne, hogyha mutatna valami markert, hogy hova a fenébe kell menni. Bejárat a városba, az hol van egyáltalán? Miért nincs markerünk? Jobbnál jobb kérdések. Go through the city entrance gate. De még lehet a városbejárat a basszus. Onnan jöttünk ki, ugye? Ez nem lehet a városbejárata. Dehogy nem, ez az. Megölj meg. Gondolom önvédelem az nem számít. Ugye? Gyilkosságnak. Ha forgott el ruin, akkor ez a bejárat. Előre, dramorák. Meg. Még mi? Mágusok.
Ó, tényleg a izé van most rajtam? Ugye Magnus Return Ring, úgyhogy gyorsabban regenerálód. Jó is. Szép a regen. Jó a regen. De mit? Hogy jönnek ezek ott fel? Jó, hogy itt víznek kéne lenni? Öljétek meg! Így. Vannak még vajon? Aha. Dark Brotherhood Warlock. Warlock Order. My sweet child. Quintus thinks he can hide. Quintus? Quintusról nem is olvastunk még, ugye? M. Ki lehet az az M? Ó, bonyolódnak. Find Quintus and investigate. Bonyolódnak a szálak. Na várjunk csak, akkor most már lehet, hogy megakadályoztuk már most a város pusztulását, hogy feltartottuk ezeket a banditákat. Vagy lehet, hogy mégsem. Mert lehet, hogy... Ja, meghaltak, de igazából nem looterek voltak, hanem inkább bérgyilkosok. What a relief. We're so lucky that you arrived in time to stop them. I'll be sure to tell everyone what you've done for us. Thank you so much. If there's ever anything my husband Habik and I can do to help you, just ask. Mi a te történeted? Oh, there's not much to tell. My husband Habik runs the clothing store in town. You should stop by. I'm sure you'll leave. Ruhaboltot üzemeltet a férje. Not that you don't look good now. I mean, it's just, you know, nice clothes. Oh, who am I kidding? I'm no good at selling anything. I guess that's why they've got me sweeping the floors day in, day out. Well, that, and we weren't invited to be layabouts in the Jarl's Citadel. Did you see anyone working in the Citadel? I'll bet you didn't. They just amuse themselves all day while those of us down here do all the work. And why? Because Habik's a Redguard and I'm a Breton. I bet if we were both Imperial, it'd be a different story. Rasszizmus van a The városban. worst part is we left De Solitude egész to get away Skyrimban az from van. bigoted Nords after our son died. But here the Imperials are even worse. Tudsz innen kiutat? If I did, Habik and I probably wouldn't be here. But Ulrin's wife managed to escape a while back. Ulrin He doesn't felesége like to talk about jutott it, innen. but you might be able to get him to open up, I suppose. Nem szeret róla beszélni. Lehet megölte magát a felesége. Nice to talk to you. See you soon. Oké. Ez, hogy nem mutat markás semmire, ez egy kicsit... Hát... megnehezíti a dolgomat. Na de ugye azt kezdtem el, hogy megyünk itt, beszélünk a Dwemer tudóssal, szakértővel, meg kell keresni az ő házát. Ah, the bandit slayer. Good Na, to see you. milyen gyorsan terjednek itt a hírek. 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 Milyen
Vernon. Ó, tényleg amúgy az is eszembe jutott, hogy volt ott ez a lejárat a jövőben is, és hát én a házba mentem belőle, pedig lehet, hogy át kellett volna fésülnie. De hova mensz ilyen sietősen fegyverrel a kézben? Hát múltkor is furcsálottam eztet. Hol a francba lehet annak a tudósnak a háza? Hát múltkor se találtam. Mert még ott van egy felső szint. Nézek arra. Aha, Brawl, the Scholar Chamber. Jaj, de jó. Végre már. Reméljük, hogy hasznos infókkal tud majd ellátni. Servus Brawl. I understand we have you to thank for dispensing with some would-be Na, már ő looters. is. So, thank you. Hello, Mi a neighbor. történeted? My story? What a strange question. You presuppose that my life is a simple linear sequence of events which can be summed up in a verbal narrative? Well, that's nonsense, of course. First, most of it was so Megmondta a long ago I Frankot. barely remember. Second, you would have to assume that the account I give you is biased heavily in my favor, and is therefore quite unreliable. And finally, my story is really much less interesting than this mysterious place. Now, do you have any sensible questions, or can I get back to work? Well, why didn't you say so? I researched Dwarven history and technology, and I'm originally from Kragenmoor in Morrowind. Ragenmore-ból jött Morrowindbe. Hol a fenébe lehet az? Morrowindben, gondolom. Tudsz innen kiutat? Tudsz időutazásról? Mit tudsz elmondani a törvényekről? Well, the dwarves who built this city left inscriptions in the citadel, which translate to, "The many shall suffer for the sins of the one." My research leads me to believe that if a single member of our community sins, it'll trigger an event, killing us all. I believe such an event occurred some years ago, which is why Metellus found the city littered with burnt corpses. But to this day, there are many questions we simply don't have answers for. How is the dwarves' law still being enforced? How does it work? And we may never know, as long as nobody attacks or steals from anybody else. Until we know more, we all need to be on our best behavior. Aha. Mi az a nagy fénylő orb felettünk? Az Európon That modul. is the sun under the ground. Or at least that's how it's referred to in the dwarven text we've managed to translate. I must confess, I haven't the faintest idea of how it works. But it seems to be giving us light and allowing us to grow crops, even under the ground. Of course, if it ever stops glowing, for whatever reason, we'll all be in quite a lot of trouble. But don't concern yourself with such dark thoughts. Nem is foglalkozok ilyen I'm sötét sure we have gondolatokkal. nothing to worry about. Tudsz bármit az időutazásról? Time travel. You know, as it happens, I do. It was a great obsession of mine for years after my wife passed. I thought if I could go back, I gave up on that idea a long time ago. But recently the Jarl has asked to see my research notes. How strange that you should now take an interest too. Can I ask what the nature of your interest is in this unusual subject? Jó, nincs is választásunk, el kell mondani neki. Visszajöttem a jövőből. Vissza akarok menni. I don't quite know what to say to that. How can I put this charitably?
Perhaps you're tired and emotional and need some rest. Nem hisz nekünk. But I always enjoy discussing my theories with a receptive mind. So I'll humor you. What did you want to ask? Hogyha visszautaztam a múltba, hogy térhet vissza a jelenbe? For argument's sake, if you found yourself in that position, you'd have only two options. To live out your days in the past, or force a paradox. Jaj, ne. A paradox, you see, would involve changing the past so as to prevent the events which caused you to travel back in time in the first place. Aha. But you'd be taking a big risk by doing that. Who knows what the consequences would be? Hát igen. Some say that whatever you do, it will lead you right back to the future that took you back in time in the first place. An eternal loop, if you will. But me, I believe that creating a paradox should fling you back to your original time, having changed the past for you and everyone else. Hogy csináltok ilyen paradoxot? Well, let's say for argument's sake that you really have traveled here from the future. You could create a paradox in a few different ways. Essentially, you could do anything that would remove your means or motivation to return to the past. For example, you came here to achieve some goal. Achieving that goal would mean you will never have been motivated to come here. A paradox. Or, if the thing that allowed you to travel back in time is still here, as a past version of itself, you could simply destroy it, I suppose. That would mean, of course, that you will never have been able to travel back in time. Another paradox. But doing so could have terrible consequences. Ó, jaj. If you really are Ez from fájni the a fejem future, amúgy. as unlikely as that is, telling me or anybody else what happens next could have disastrous consequences too. I think it's best if we talk about something else. Húha. Tudsz innen kiutat? Now that's an interesting question. I personally don't know any way out, no. However, I have a theory. It's more of a hypothesis, really. My thinking is that if there was a way out of here, the dwarves who built this place must have known about it. True, but we can learn all sorts of things about them from what they left behind. Inscriptions, architecture, relics, statues. And while I've discovered many things here, there are some parts of the city I haven't been able to get to. I'm most interested in the palace, above the lake. Unfortunately, it's sealed up tight. Only one man ever managed to enter, and he never came out. Ha. That was Narnabas. Narnabus. And we haven't heard from him in years. Strange fellow. I believe he was looking for the secrets of the dwarves too. If you could find a way in there, I'm sure it would tell us a great deal about this place. Who knows what secrets we could uncover. Okay. Find a Farewell. way into the Come abandoned back if you think of any palace. questions. Gondolom az van lezárva kulccsal. Ajánl felé vezető úton. Nem tudom, ennek az ajtónak mi volt a neve. Jaj, bocsi, nem akartam felborítani a micsodát. Ó, jaj. Cseppet tényleg megfájdult a fejem. Ez így... Exciting Ugye így discoveries. 4 dimenzióba kell gondolkodni, hogy... Hát minden, amit most csinálunk, megváltoztathatja a jövőt. Éha. Be is sötétedett itt közben. Átti. Pik. Habik. Várjál, nem veled kell beszélni. Nem Ulrin. Ki lehetne kérdezni, mi történt a feleségével. Meg ugye meg kéne találni ezt a Quintus-t. Dark Brotherhood-os csávónál volt egy nót. De lehet, hogy beszélünk a Dark Brotherhood-os ismerősünkkel, Metal izével, Mariusszal. Mindig keverem ennek a kettőnek a nevét. Ugye Metellus a polgármester itt a Jál
Jó, és egyébként rákerestem részen kívül, és nem Patrick Stewart szinkronizálja. Persze, hogy nem, viszont más sok szerint is nagyon hasonlít a hangja. Sajnos nem jegyeztem meg a nevét, hogy ki szinkronizálja pontosan. Erre hol a fenébe vagyunk? Ah, itt a szobája nagyon jó, nagyon jó. Hello? I thought we were done talking. Nem lehet kikérdezni a micsodáról. Akkor menjünk és kérdezzük ezt az Ulrint. Úgyis szerintem mindenkit ki kell kérdezni, hogy alapos rálátásom legyen a dolgokra. Aztán, hogyha valami baj történik, hát akkor nem marad más, mint az időutazás. Halló, nincs itthon senki. Letter from Maissi to Ulrin. Ulrin nincs itthon. És akkor most, hogyha ellopnék egy ilyen tányér levest, akkor vége lenne a városnak. Ezt gondolom, ez a Maissi a felesége lehetett. Nem tudom, hogy mondjam el neked, de nagyon szép ember vagy, azt írta neki a nőci. Bár nekem írkálnának ilyesmiket. Erre mi lehet? Ja. Menjünk akkor a kocsmába, lehet ott van mindenki ilyen időtájt. Úgy kellemes kis város ez. Nincs is olyan érzése, mint hogyha a föld alatt lennénk. Megfelelő a fényellátás. Rastázia. Azt mondták, hogy vele vigyáznom kell. Gulvár mondta pont. Down some bandits. Wish I could have sunk my axe into one of them. I hear you're Izmár. handy in a fight. Glad you're on our side. Várj, beszéljünk akkor mindenkivel. Hello there, friend. Mi a történeted? It's a sad one, but I don't mind telling it. Name's Golvar. I'm a farmer. Always was. Mindig is földműves volt. Grew up on a farm near White Run. It was a good life. Fresh milk and eggs every day. Running around the farm barefoot with my brother and sisters. Never even had to lock our doors. One day, when I was about 18, my father and I were carting some produce into the market when we saw a group of strangers in the top field. My father told me to run back to the house and get his axe. So I did. I ran so fast I almost threw up. But by the time I got back, it was too late. I found him dead by the side of the road. The cart and all our produce was gone. That was the first time I learned about bandits. My mother passed soon after, and I took over the farm. Now I'm as good a farmer as any, and better than most.
But things went downhill from there. The raiding started before long. I'd come outside at dawn and find a few chickens missing. Next there was a cow, then 2 cows. That was the first time in 5 generations my family started locking its doors at night. We knew the guards from Whiterun weren't going to help us. One night, when we had nothing left to steal, there was a knock at the door. I knew who it was and what they wanted. I took my father's axe and pulled the door open real quick. Before he knew it, that bandit had my father's axe right down the middle of his skull. But there were more of them. I never saw how many, because the next thing I knew I was waking up with a mouth full of dirt and lungs full of smoke. My home was burned to rubble. My family slaughtered like cattle. And they left me alive to see what they'd done. It still burns whenever I think about it. Tényleg szomorú sztori. Well, at least I got one of the bastards. Cleaved that grin of his right in half. Sometimes it helps me get to sleep at night. Sometimes. Anyhow, after that I drifted some. Took odd jobs around Falkreath. But nothing seemed to work out. And then I guess I got desperate. I started taking things. Just small things. Carrots, cabbages. Just enough to survive. A tolvaj lett belőle. I wasn't proud of it. And then one day, I watched myself break into some guy's farmhouse and help myself to his things. And I guess I realized what I'd become. Next thing I knew, I was looking for a place to die. And I found the entrance to this place. And that shaft. And I started my life over again. Well, I'm a farmer, but the land I work isn't mine. Metellus had declared himself Jarl and claimed all the farmland before I got here. I'm not. All I've ever wanted is to make a living by working the land. But it seems someone always has to go and steal the fruits of my labor. That bloody Jarl. He's no better than the bandits who destroyed my life. Only difference is he uses words instead of weapons. But he'll get his. One day. No. Just do me a favor and keep that last part to yourself, would you? Inform Metallus that Gulvar is the threat. Biztos van benne pár felesem, úgyhogy még azért nem mondanám, hogy annyira. Tudsz bármik utat innen? Don't know why you're asking me. Don't know if there's a way out, and don't care. This is my home now. Not even a dozen bandits could drive me away. Akkor megyek. Fair enough. See you around. Tehát nagyon nem bírja a Jarlt. De nem menjetek már haza, most akartam. Ulrin, pont téged kerestelek te.
Várjatok már, hol vagytok? Nézd meg, és elmentek innen. Vagy még ki se jöttek? Hova tűnt? Már haza is ment? Hé! Marius, te mit járkálsz itt éjjelente amúgy? Just out for an evening stroll. Not a soul stirring. Quiet as the grave. Oké. Oké. Marius, te mi a szart keresel itt? I thought we were done talking. Húzzál már innen. I said, get out. Ójaj, menjünk innen. Nem tudom, hogy Mariusnak vagy nekem mondta. Just out for an evening stroll. Not a Azt mondták, hogy ha felszólítanak, hogy takarodjunk a házból, akkor muszáj vagyunk kimenni. Ó, de ez egy nagyon nagy seggfej. Mentés. Beszélni akarok vele akkor is. Get out. Can I help you with something? Na, mi a I don't történeted? see why I should share it with you. Well, she's not here anymore. That's all I know. Nem mondja el. How should I know where she went? I woke up one morning and she was just gone. Didn't say goodbye, didn't take anything with her. And now you people won't stop harassing me, judging me, asking me questions like you think I had something to do with it. Well, I didn't. And nobody cares that I've lost my wife. They just love a bit of scandal, or to find out how they can get out of here too. You're all animals. Nyugodtság van. Megintimidálhatnánk. Próbálkozzunk meg vele. I swear I didn't hurt her. I would never. I love her. And if I'd known she was leaving, I would have gone with her. I honestly don't know anything. Oké. Hiszünk neki. Keep going over it in my head. Did someone kill her? Surely that would have broken the dwarves' law. Maybe she went wandering into the underground tunnels or into the palace and never found her way out. Underground Tunnel és a Palace. Not that it's any of your business. Biztos, hogy nem. No, I don't think so. She was loyal, I think. She used to write me love letters. I still have one, somewhere. But even if she'd been seeing someone, she couldn't have kept it a secret in a place this small. Rastasia would have known about it for Rastasia. sure. Vele is beszélnünk kell ezt. Tudsz innen kiutat? So my wife disappears a couple of weeks ago, and now everybody thinks I know a way out of here. I wish you idiots would just leave me alone. Senki nem tud kiutat. All right. Please, let me know if Okay. you hear anything about Maisie. Hát szerintem ő ártatlan. A felesége eltűnt. Erről jött az a Marius. Nekem ő a gyanús még mindig. Végül is Dark Brotherhoodos. Just out for an evening stroll. Várjunk, mert ott van egy Not a ajtó a soul víz alatt. stirring. Quiet as the grave. Ha. Oha. Oda le kéne menni. Csak lehet, hogy nem éjjel. Hanem most az lesz, hogy... ha mennyi minden van itt már. De megkérdeztem Ulrint. Jaj, ott van ki pippálva. Quintus kellene megkeresni. Ulrin home
clue to whereabouts his wife. Majd reggel, amikor nem lesz itthon, átkutatjuk még alaposabban az otthonát. Beszéljünk az Anastaziával, azt mondják, sok mindenkiről tud. Mint ez a Gulver mondta. Hogy igazából azt mondta, hogy ne vigyázzak vele. Anastasia, te vagy? Félek elővenni a kezemet, nehogy támadásnak minősüljön, hogy kapcsolok lámpát megírni. I heard you took care of some looters for us. If only there was something I could do to thank you. Let me know if you think of anything. Ajaj. I'm so glad you decided to come Vele see vigyázni me. kell tényleg. What can I do for you, sweet thing? Mi a történeted? You want to hear about little old me? Aren't you adorable? But wouldn't you rather hear what I know about everyone else around here? De, az Go jó on. tudna jönni. Ask me. Tudsz innen kiutat? Only one way out of this city, and that's through the bottom of a mug of moonshine, if you get me. Solve all your problems. At least for a while. But then again, some folks will overdo it. Ulrin, the Dunmer fellow, can't miss him. Hit the drinks pretty hard after his wife, Maisie, disappeared. Just sits there, night after night. Poor guy. Wish I knew what happened to her. Caught lots of people talking, but nobody seems to know anything. Odd. Bármi rumor esetleg? Nobody here locks their door, except the Jarl. Aha, I tehát a hear Jarl there's az a mindig locked room on bezárja the top a floor of the szobáját. Citadel, but nobody's seen what's inside. Did you know there are tunnels running all the way under the city? Last one to go down there was Brandis, and it sent Brandes. him to his deathbed. Tényleg Brandes. Vele is There's beszélnünk something kellene. creepy about Marius up in the Citadel. Plus, he never comes down to the tavern. And you just can't trust a man who doesn't drink. Ha, nem bízhatsz egy olyan emberben, aki nem iszik. Did you know that beautiful palace above the lake is sealed? Brawl says the last person to go in there locked it behind him. I wonder what's in there. Did you notice the big crack in the floor near the city gate? They say some poor fool fell to his death trying to scale the front of the Citadel. Ó. Megpróbált volna kimászni. Have you seen Rygus walking around in that shiny armor of his, all paranoid, like those dwarven statues are going to spring to life any minute? Aha, őt láttam, ővel is beszélnünk kellene. Bármi eladó áru. Take a good look. See anything you like? Ha. Potato moonshine. Skuma. Come and visit me again anytime you like. Jó, van itt még valaki a kocsmába. Tényleg a járlam azt mondta, hogy kapok szállást vagy valamit? Hol van az én szobám, hol tudnám letenni a fejemet pihenni? Valami repedésről volt szó. Valaki megpróbált kimászni innen. Hol van az a repedés? Meg kéne keresni. Lehet, hogy van ott is valami clue. Bár mondjuk nem tenne jót nekünk nem tenne semmi jót nekünk, hogyha kijutnék innen most. Mert ugye a múltban vagyunk. Hogy nekem a jövőbe kellene visszajutni és úgy kijutni. Ó, jaj. Rendesen tényleg megfájdult a fejem, amúgy most annyira jár az eszem. De tetszik amúgy, tetszik az egész koncepció. Csak nem nagyon számítottam ilyesmire. Azt hittem, hogy csak egy egyszerű kis
elhagyott várost kell ezt felfedezgetni. Egy ilyen chill modnak raktam ezt fel, hogy a nagy lemorilos, hát véres dolgok után legyen valami kis chill is. Chill is. Annyi termény van itt amúgy. Repedés. Nem látok itt semmiféle repedést. De milyen csend van itt. Tetszik ez a város amúgy. Rasztázia. Megy hazafele, gondolom. Tényleg már csak keresni kéne egy helyet, hogy le tudjak pihenni. Biztos mondta a Jarl, hogy hol a szobám meg ilyenek, csak már elfelejtettem, mert ugye hát már késő van. Marius meg tényleg folyamatosan éjjel járkál itt. De lehet, hogy csak vigyázni akar a városra ő is. Ki tudja? Amire most nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lehet ott. Ott szemmel láthatóan van egy ajtó a víz alatt. Lehet, hogy pont most kellene lemenni amúgy oda körülnézni. Mert ugye éjjel van. Viszont éjjel van és ugye nincsenek annyira fent. Viszont Marius meg pont most van fent. És ugye ő az első számú gyanúsított jelenleg, és ő látná, hogy én oda lemegyek, és az nem jó. Nem, meg kéne keresni az ágyamat amúgy, arra gondoltam. Várjál. Nem azt mondta, hogy van valami elhagyott ház, és ott lakhatok? Vagy valami ilyesmi ugrott most be így hirtelen. Tehát miféle elhagyott ház? Tényleg Brandis, ő a sebesült ember. Lehet, hogy vele kéne most beszélnünk, míg még életben van. Igen, és ő a Vigilant of Tender. Immaculate Dwarven Boots? Mi a fene? Most nem tudom, hogy a textúrája alacsony felbontású, vagy ez ennyire le van fényezve. Immaculate Dwarven Boots. Szóval nem lopunk semmit. Brandesnek a végrendelete? Elolvashatjuk ezt olyan? Aha, az övé az a Dwarven cipője. Micsoda? Arra hagyja a minden vagyonát, ki hajlandó folytatni a küldetését és kiűzni a gonoszt, ami el van temetve itt a város alatt. Vigilant of Standard. Amikor megérkeztünk a múltba, ő már meg volt sebesülve, ugye mondták. Tehát őt semmiképpen se lehetne megmenteni, hogy ne haldokoljon. You there. Gyere ide. Over here. Szükséged van segítségre? I'm beyond help. The potions do nothing. Potions, egy nagyon jó healer vagyok. Master healer vagyok. El akarok mondani valamit. Tell you something. Stendar. He plants these images in my head. He shows me Halucinál. secrets. Made me come here. Something terrifying. Deep in the earth beneath the city. Powerful. Nagyon erős gonoszat lát a föld alatt. I went down into the Egy tunnels to balrog. destroy it. But the energy.
It seeps into your bones. Ajaj, Please, rádióaktivitás. you must find a way to get down there. And finish what I... Meg ne hajj, léci. Ne! Ó, a picsába. Nem. Ki akarom kérdezni előbb a sztoriát. You there. Come over here. My... What? That doesn't matter now. I don't have much time. I just need you to listen to me. The others all think I'm mad. Olyan, ha meg lenne égve amúgy. Méghozzá jó alaposan. Nem, ez gonosz lenne. Stendar. He plants these images in my Á, úgy head. látom, hogy innen izé He van. shows me secrets. Made me come here. Ugyanazt mondja. Something. Igen, gonosz van és meghal. Ez is egyfajta időutazás, hogy mindig visszatöltöm a mentést itt. Ki kell kérdezem mindegyiket kérdést tőle. Egyesével. Ki. Kezdek nagyon félrebeszélni. You there. Még nem vagyok fáradt egyáltalán, csak Come nem over tudom. here. Nem tudom. Tudsz innen kiutat? The only way out. Megváltáson is keresztül, through jaj nem áll. salvation. I don't have much time. So, listen carefully. Stendar. Igen, ugyanezt elmondja és meghal But szegény. the energy. It seeps Ah, into your picsába. bones. Please. Nem lehet sehogy se Please, you meggyógyítani. must find a way to get down there. And finish what I... Szegény. Tehát akkor mi elvihetjük a cipőjét, hogyha elvállaljuk a... Most kaptunk küldetést, amúgy? Nem figyeltem, de úgy néz ki, nem jelent meg új dolog. Nem, szerintem előbb... Hát akkor le fogunk menni a mélységbe, de... Nem tudom. Hát, hogy nem most kellene ezt. Nem kell szólni valakinek, hogy meghalt. Szegény. Tényleg is, hogyha nem beszélünk vele se, akkor se hal meg. Rikás háza. Beszélünk Rikással. Ő az armoros csávó, aki kivont fegyverrel járkál. Ebből Rikás. Heard you got to kill those looters. Wish I could have joined you. I haven't been allowed to fight in years. Mi a történeted? Get out of my face, milk drinker. Mi a problémád? My problem is that I'm the only one around here whose head isn't buried in the sand. That's my problem. I mean, everyone acts like nothing's wrong, but we're one stupid mistake away from being wiped out. Ebben the igaza van. last lot of people who lived here. Seems like I'm the only one ready for what's coming, whatever that is. And when it hits,
It's every man for himself. You've been warned. I don't know. But did you ever get the feeling these statues are watching us? Igen, ő tudja, ő They're érzi. waiting for something. I don't like it. Mi pedig már tudjuk is. If I did, I wouldn't be standing here listening to you. What about it? Szeretném megvenni tőled, de szerintem nem fogja eladni. Add ide, vagy megöllek. Hát akkor ez se fog működni szerintem, mert akkor vége lenne az egész mindenségnek. Nope. This is the only one like it in the whole city. I want it. Akarom. Add ide nekem, létszi. Szeretném megvenni tőled. Kell ez nekünk amúgy? Kérdezzük meg, hogy meg tudjuk-e venni. It's not for sale. Oh, well in that case, you still can't have it. Let me be clear. The only way you'll get this armor is if you peel it from my corpse. Akkor megyek. Tehát semmiképpen se lehet megszerezni az armorját, akkor meg kéne ölni hozzá, de hát akkor visz. Jó, megyek, jó, hagyjál békén. Na, mi a bajod? Jaj, reggel van? Annyi az idő ilyenkor. Ó, tényleg reggeledik, nagyon jó. Hopp. Deglund, te ki a fene vagy? There she is. Such a pretty thing. Ajaj. Mi a történeted? My story. Well, my name is Degland, and I'm a merchant, yeah? But people say to me, Degland, they say, Degland, why are you a merchant? They find it surprising because I'm such an honest and trustworthy person. And sometimes you hear about your merchants who are, you know, dishonest. Well, I say to those people, I'm not like them. My father used to say to me, Degland, you can't be like the others. You be a good boy. And I was, my friend. I was not only just a good boy, I was the best boy. The best boy now and the best merchant with the best prices for you. Hát ez elég béna szöveg. Tudsz innen kiutat? My friend, you're in luck. I actually do. But persze. Let's keep it down, eh? Don't want anyone else to hear, do we? But I'll be honest with you, my friend. I'm looking after you. There's a bit of a catch. See, it's only gonna work for one person, yeah. I've been keeping it to myself, you know, thinking maybe I'll need it myself one day. But I'm a reasonable guy, yeah. I reckon I could be, what's the word, persuaded? Persuaded to give it away for, say, 1,000 gold coins? 1000 goldért? Szeretnék több információt előbb. Nincs másút, hogy segíthessek rajtad? Oké, hát igazából 1000 gold nekünk az már micsoda. De még több infót szeretnék. Na, annak a szakértője vagyok a mágiának. But I shouldn't say any more than that. I need to eat, you know. Fizessünk igazából, de erre is kíváncsi lennék, hogy mi lenne az a másik mód. Tényleg. Well, I like you, so I'm gonna be honest I with you. like you. Business here. Már rosszul kezdődik. You know, really hard. I'm doing it tough, yeah? And if I don't have the coin to pay the Jarl, then I lose my shop. I'm out in the cold. I have no money and no food, yeah? What I'm saying is, I need the money, my friend. That's all I need. Oké, itt van, tessék. Oh, good choice, my friend. You won't regret it. Okay. Oh, and if you do, no refunds. Not that it'll matter, because you'll be out of here in no time. And here it is.
Jaj, It's ne. called an elixir Elixir of I got it acrobatics. from an alchemist in Morrowind years ago, and I've kept it with me just in case. And now it's all yours. Once you drink it, you'll be able to jump like a skeever on skooma. You should be able to leap up to the shaft at the entrance. Now go, my friend. Get out of here and be free. Elixir of acrobatics. Ez tényleg igaz olyan? Megtartjuk. Még jól jöhet. Nem hiszem, hogy ezzel kijutunk, meg hát ugye mondtam, hogy hiába jutnánk ki most, a múltba vagyunk. Underground Tunnel, és ez itt le van szakadva. Valaki bement ide? Hol nem tetszik ez nekem? Úgy látszik, hogy változnak a dolgok. Miranda told me you cut down those looters before they breached the city gates. Mi a történted? Hello there. I'm Habik. Habik. I live out back with my wife, Miranda. We used to live in solitude, but we had to leave. El kellett menni onnan a Solitude-ból. Found this place by accident, like most. The Jarl needed someone to mind the store. So I volunteered. Doesn't make any money, of course. Not enough customers. The Jarl says he likes to keep us busy and out of trouble. But of course, he and all his cronies in the Citadel never seem to lift a finger. Nem nagyon szeretik itt a járt. Miért hagytad el Solitude-ot? Miért nem overthrow-oljátok a járt? Ez lehet, hogy nem lenne jó ötlet, mert ugye törvénybe ütközik. Our son was working at my stables outside the city. He was alone when he had a visit from some Imperial, a cousin of the High King. This Imperial thought he'd just take one of the horses as a tithe. Guess he didn't think a 12-year-old boy was going to stop him. But Limar wouldn't stand for it. And as the thief rode off, my son managed to shoot an arrow into his shoulder. But I wasn't there at the time. Ajaj. I came back from the market to find my son's body, trampled in the dirt. It was... I Mindenkinek ilyen nagyon szomorú sztoria van. I was shattered. I went straight to Torig's court and demanded justice. But I guess that word doesn't mean much to an Imperial. Instead, he seized my stables and told me if I ever set foot in Solitude again, my wife and I would end up the same way as Limar. So we left. Wandered Skyrim for a while, and eventually wound up here. I was hoping this place would be better. I was wrong. Kérdezzük meg azt, de igazából az lesz a válasz, amire én gondolok. I wish it was that simple. Végén a Dwarves törvény miatt nem. Dwarves law. Everybody here is terrified of doing anything wrong, in case it gets us all killed. The dwarves wrote, "The many shall suffer for the sins of the one." But we don't know what they meant by sin. Theft. Violence, probably. But maybe they meant all sorts of things, like dishonesty or disobedience to the Jarl. That's what Metellus would like us to think, Reméljük, hogy az anyway. azért nem So számít I could bűnnek. ignore his orders. Sure. I could even lead an uprising against him. Gods know most of us are sick of him. Nagyon sokan but I'd be utálják risking the lives of everyone Ricardot. here, and I just don't want to be responsible for that. Biztos az első 2 So évad here I miatt. am, running my shop. Could be worse. Ezt nem fogjuk mondani. Mert ez ilyen felbújtás lenne, hogy lázadjanak, hát az hogy nézne már ki. All right.
Mi már tudjuk, hogy a törpök törvény az valós, hogy nem lenne okos hazudni. Tudsz innen kiutat? No, I don't. But I'd wager that if anyone does know a way out, it's the Jarl. But of course, if he told anyone, Szerintem ő se tud. rolling over an empty city. Megyek akkor. All right. Thanks for stopping by. Jót beszélgettünk. Szerintem beszélgetünk mindenkivel ebben a részben. Izmár. Hello, neighbor. Szomszéd. Várjál, mert Izmár, és ő úgy hívott minket, hogy szomszéd, akkor lehet, hogy mellettük van a házam. My story. Oh, not much to tell, love. I just work the land, make sure we've got enough food for everyone. Can't afford to run out here, you know? It's hard work. Probably harder than being Jarl, but I don't mind it. Keeps me active as I'm getting on a bit. And I sleep soundly every night. No, love. I don't think he works hard at all. And I'd say the same to his face if I ever saw him. But he's always hiding up there in his citadel, doing... You know what? I'm not even sure what he does. I know he doesn't keep order. We've got the dwarves' law for that. But live and let live, I say. Long as I have a roof over my head and food on my table, and good neighbors like Gulvar, I can't complain. Gulvar, a szomszédod. Várjunk már, akkor ott lakok én is a közeledbe, ezt megnézzük mindjárt. Tudsz én neki utat? Oh, Ezt come mindenkitől on, love. megkérdez. It's not that bad, is it? You've only just arrived. Why not give the place a chance before you go looking for a way out? Igazad van. That's more like it. Nem kell. I'll be seeing you around, love. Love. Lehet angol. Izmárnak a házát meg kéne keresni. Itt is van Izmár háza. Gulvár háza. Akkor talán ez a mi házunk. Ulrin háza, nem? Akkor miért hívott engem szomszédnak? De tényleg Ulrin házát alaposabban át kéne nézni, nem arról volt szó. De arról is volt. Ulrin most nincs itthon. Ezt már elolvastuk. Miért vannak ott vajon lockpickek? Most, hogyha ellopnék egy lockpicket, vajon kicera? Balhé. Lehet ki kéne próbálni csak egy poénból. Gyere, kutasd át a házat nyomokért. Hát nem nagyon van itt semmi. Hopp, jaj. Dwemer. De... Ez bűnnek számítana, hogy felrugom más házába a vázát. Hey. Underground tunnel ajtó. Hoppá. Lehet le kéne menni. Oké, tehát Underground Tunnel, az vagy lehet cute, meg valami gonosz is rejtőzködik a város alatt, azt mondta a... Hát a meghalt... micsoda... Standard... micsodája... Vigilant. Folytatjuk a kikérdezősködést itt. Kikérdezünk mindenkit, akit csak lehet. Vernon Fresh Produce. Még nem is voltunk boltba. Nézzük meg, hogy miket lehet itt vásárolni. Kenyér. Douglas Vernon.
Mi a történeted? I'm Vernon, your friendly grocer and all-around nice guy. You want fresh food? You're in the right place. You want... Friss kaját árul. Wait. Did you hear that? Oh, no. Someone just slid another letter under my... Mi? Levelet az ajtó alá. Could you... do me a favor and grab that before anyone else sees Mi it. a fene? Anonymous note. Vernon? Te egy abomináció vagy. Emlékezz a dwarfok törvényére. Szomszédod írta. You may have hidden your sins from the dwarfs. Hát szerintem nem lehet előlük semmilyen bűnt elrejteni, hogy valaki itt rágalmazással foglalkozik. Inform Metallus that Vernon is the threat. Look, I haven't done anything wrong, if that's what you're thinking. It's not as if I'm a vampire or a necromancer or anything. Somebody just has a problem with my preference for male company. Ó, tehát meleg a pasas, és valakinek ez nem tetszik. Az igen? Hey, nothing gets by you, does it? Sorry, that was mean of me. Yes, I like men. And when you grow up in Windhelm like I did, you expect a bit of hostility. I saw enough friends attacked and driven away by angry Nords to know the cost of not keeping your personal affairs to yourself. So I hid who I was for... what was it? 20 years? Living in the barracks with a dozen other guardsmen, watching what I said and where I looked. But that kind of fear eats away at you slowly, until living isn't any better than the thing you were afraid of. And that's when I came clean. Needless to say, since I'm now living underground on the opposite corner of Skyrim, my openness didn't go well among the Nords of Windhelm. But at least down here, I get to be who I am. Or, at least, I thought that was the case. Perhaps I was wrong. No, I don't. I keep my personal affairs to myself, and I've never really been interested in any of the men here. Not my type. It wouldn't usually bother me. I have a thick skin, and I can handle myself in a fight better than most. But if these threats keep getting worse, eventually my secret admirer is going to get violent and break the dwarves' laws. What? Really? I didn't expect that, but thanks. It's always a relief to meet someone who's so open-minded. I'm glad you're here. I'd start by working out who uses red ink. Valaki vörös tintet használ, vagy vért. Hát ha vért használ, akkor csak a saját vére lehet. Arra vajon mi lehet lent? Ha, nem megyünk oda most. Tehát valaki fenyegető leveleket írkál. Hello there. Ha. Firefly Finery. Ez mi lehet ez a hely? Jaj, te dolgozol itt. Reward notice. Golden Ring belong to Disease. A meghalt fiának a gyűrűjét keresi, akiről ugye mesélt. Na. Welcome to Firefly. Ah, you saw my notice then. What about it? Thank you. The ring belonged to my son, Limar. He wore it everywhere. He told me it was a gift from a strange wood elf he met in the forest once.
It was the only thing I had to remind me of him. But a while ago, I dropped it down the stairs in my shop, and it rolled under a door at the bottom. The trouble is, I've never been able to unlock the door, or work out what's down there. But I'm sure it's possible, because I hear noises down there. Mert ez is az So I'll bet undergroundba that fog vezetni? somebody, somewhere in the city, knows a way down there. And who knows what Ha, else you'll find minden oda once vezet a you're föld there. alá. Oké, mit árulsz amúgy? Only the finest clothes Aha. in town. Legtisztább ruhákat. Dwarven armory. Ha. Hát... Nem kell egyik se. See you again soon. Ruhabolt. I hope. Hello. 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 Ó, vajon hány ember még van hátra, vajon már elég sokkal beszélgetünk. Egy pillanat, mindjárt jövök.
Oké, itt is vagyok. Mehetünk tovább. Folytatgassuk az emberkék kikérdezését. Brawl veledben beszéltünk. Honest Trader. Szerintem ettől a Trader pasastól vettük azt az akrobata italt. Aha. Looking to make a purchase, my friend. Nézzük meg, mi mást árulsz. The best wares for you, my friend. Dwarven kés, skuma. Hát nem valami sok. Jézusom, mert ez elég gyér. Jó, hát mondjuk honnan hoznának új árut. Azt árulja itt, amit éppen találtak a városba. Ó, szegények. Until next time. Hello, neighbor. Hello. Made any exciting new discoveries? Hát... nem. Farewell. Come back. Még a házamat se találtam meg, vagy a szobámat. Biztos, hogy kaptam. Megint vissza kell ezt néznem az ezelőtti részt. Tényleg is Branda, azt eltemették vajon? Tudnak róla, hogy meghalt szegény? Mirandával beszéltünk, ugye? Rikásszal is. Vernon. Lehet, hogy át kéne... Vernon. Mikor ki is? Jaj, ő a melegpasas. Ugye? Nézzük át az ő házát is. Hát... senkinek sincsen túl sok utca itt a külvárosba. Ha mondta, hogy Windhelmi katona volt, ott van az armorja. Az armor. Hát nem nagyon találok máshogy. Nézem, hogy mit havazok itt. Menjünk akkor. Meg kéne keresni ezt a valakit, aki fenyegető leveleket küldözget. Vagy folytatom a kikérdezését mindenkinek. Legyen letudva mindenkivel való beszélgetés. What do you want? Right. Izmár. Akkor Mirandával még nem is beszéltünk. Azt összekevertem. Tényleg az ő házába is benne kéne nézni. Már ha itt vagyok. Öreg, szerelmes levél. Izmárnak. Night, jaj, ne utálom, amikor így írják a Nike-tot, vagy Night. Gulvár írta neki a szerelmes levelet. Na. Szegény Gulvár, eddig neki van a legszomorúbb története. Talán. We Zafira. can talk, but be quick. Domitus could be back any second. A faszom lehet ez a Dominus.
hogy ennyi be vagy szarva tőle. Mi a te történeted? I'm Saphira. I'm from Markarth, from a part called the Warrens. If you've never gone there, don't. Markart, a Warrensből? Jó, ez nagyon rossz About a hely. year ago, I met a guy there. Said he was there for business. Nobody has any business being in the Warrens. But he had coin, and when he saw me, I saw a way out. Long story short, I followed him here. The more I think about it, though, I would have been better off in the Warrens with the beggars and skeevers. Guess you haven't met him, huh? Take my advice. Stay as far away from him as you can. Domitus? Az ilyen nagy kemény csávó? Akkor lehet, hogy ki fogjuk csinálni. If only. Look, whoever dreamt up the dwarves' law didn't think it through. Maybe it was meant to protect people, but what it really does is make everybody too afraid to stand up for themselves or challenge people in power, and Domitus knows that. Az igen. He's next in line as Jarl of this place, so he gets his way by threatening to punish anyone who doesn't do what he wants. He's never physically hit anyone here, but the point is he doesn't have to. I've seen him make grown men cry. Nords, they don't cry easily. I cry most days. I think about leaving him, but where would I go? He says he'd make sure I wound up living in poverty again, like poor old Dooley. No, interfering will only make things worse. The only way you can help me is to find a way out of this city, or do something about the dwarves' law. I don't know if there's a way out or not, but there are places beneath this city nobody has ever explored. If I were you, I'd start with the tunnels. Ha mindenki oda akar engem valamiért Well, I suppose that's all I can ask for. Tehát szegény Csajcit bántja a pasia, akit Domitusnak hívnak, és egy seggfej, úgyhogy valószínűleg megkeressük ezt a Domitust. Funny, I was gonna ask you the same question. Alright, but we never had this chat, okay? Aha, rakottság van. Gulvár házát átnéztem már, nem tudom. Be kell menni a Citadelbe, ott nem beszéltem szinte senkivel. Nincs itt semmi. Szerintem már kint beszéltem mindenkivel, a Citadelbe kéne folytatni. Te ki vagy ott? Luki. Oh, Luki a Vaker. new person. Well, welcome to our city, or whatever it is the Jarl tells us to say. A Brandasról lehet beszélni. Yes, what about him? Meghalt. Oh, I see. Or Brandis. At least he's no longer suffering. And let that be a lesson to anyone thinking of entering the tunnels under the city. He came here with his partner, full of big talk about how Stendar sent them to purge some great evil from beneath the city. Now, none of us know exactly what's down there. But if there is a great evil, then it made the mighty Stendar look like a milk drinker. All I know is nobody with half a brain should go down there. Not without a way to protect themselves from the energy that killed poor Brandis. Mi a történeted? I'm Luki. I'm what passes for an alchemist and Alchemist és healer around healer. here. I'll be honest. I don't much care for dealing with people or healing them. Kicsit But I ideges wouldn't is. trust anyone else around here with the responsibility. And I guess somebody's got to do it, right? Oh, don't get me wrong. It's not that I don't like my neighbors. I don't like anyone. Stupid, untrustworthy, selfish, ugly creatures we humans are. But you know what? A saját At nevedből least down beszél. here, people are on their best Biztos nem vagyok behavior ugly. most of the time, what with the dwarves' law and all. I mean, people are still bastards, but at least they have to be discreet about it. Nobody's openly violent, and nobody's ever stolen anything from me. There isn't one. This place is like a firefly trap. One way in, no way out. Could be worse, though.
You could be living in bloody Skyrim. Haha. Legyek akkor. Alright, see you soon, neighbor. Mindenkinek a neighborja vagyok akkor ezek szerint? Nem találtam olyan kis házat, aminek nem volt tulajdonosa, vagy csak nem néztem szét elég alaposan. What do you want? Megyek szétnézek itt fentebb is. Aztán... Ja, igen, úgy éreztem magam. Unlock Chambers. Na hát akkor ez a... Ó, ez a mi helyünk, nagyon jó. Megtaláltuk, tehát nem ott vagyunk lent. hanem így középtájra tett minket a jár. Hát mondjuk az ellátmány ez nem valami. Tunnels. Van a szobámban van egy lejárat a alakutakba. Nem tudom, nem jó az úgy. Nem fogok tudni nyugodtan aludni. Lukinak a szobáját nézzük szerintem. Hi there. Na, itthon van Luki sajnos. Nem tudom, nem tudok akkor nyugodtan utazgatni. A szobádban is van egy lejárat a alagutakhoz. És mindenkinek úgy néz ki. Kulcska lehezés, lehetne lopni tőle valamit. Ha. És olyan miféle megfigyelőrendszer van itt beépítve a városba? Hogy ellenőrzik azt, amikor azonnal észreveszik, amikor a legkisebb bűncselekmény megtörténik? Azért az nem semmi berendezés lehet. Deglund háza. Már akkor nézzünk be ide is. Ez a rész ilyen felfedezgetésekkel, meg kikérdezgetésekkel fog szerintem eltelleni. Ó, öreg levél Deglund apjától. Aki be van dobva a sorokba. Azért írtam ezt a levelet, hogy hivatalosan is kezeljem, hogy ki vagy tagadva a picsába. Deglund az mégis amúgy? Az a boltos, nem? Aki adta nekünk az akrobata italt. Az szerintem. Úgy látszik, hogy valami tükezelési problémái vannak. Megölt valami csirkét egy lapáttal. A legrosszabb gyereknek tartja az apja, és nekünk azt mondta, hogy ő a legjobb gyerek. Várjam, ezt el lehet lopni, nem. De eddig nem lehetett elrakni semmilyen iratot. Ó, még golda. Szerintem ez az a gold, amit ugye mi adtunk az italért. A vad elfek. A vad elfek.
Elf. Könnyű csizma. Oké, tehát akkor ez a Deglund, aki a boltos, aki adta nekünk az italt, ez nem is egy túl jó gyerek. Vannak problémái. Lehet, hogy méreg a potion. Rasztáziának a házat is átkutatjuk. Nagyon jó, hogy mindenkinek. Minden házhoz megkaptuk a házkutatási parancsot. Szeretem, amikor nem állnak az utamba és nyugodtan nyomozgathatok. Fenyegető levél. Rasztáziának! Forsworn Witch-nek tartja valaki. Teach-elni akar egy leszint, de valaki nagyon nem tud írni amúgy. Össze-vissza, tele van helyesírási hibákkal. De ezt nem tudom eltenni. Valamelyik nótot el tudnám lopni, valamelyiket nem. Forsworn. Arasztázia. Amulet of Mara is van neki. Öreg levél. Jó. Samuel volt a férje, aki kidobta. Mindenkiről egyre többet tudok meg, hogy fel kell ezt dolgoznom. Jess hol? Na, mindenki hallotta, hogy én vagyok a hős itt. Én vagyok itt a sheriff mától kezdve. Lehet fel kéne venni valami sheriff ruhát, mondjuk nem rossz ruhám van. Most jelenleg olyan armor van rajtam, ami kb. Mindenhova jó. Mi a történeted? It's very nice of you to take an interest in my life, dear. But you don't need to humor an old woman. Tényleg érdekel, mi van veled. Really? Well, you're the first person in the city to say that. Well, let's see. These days I mostly just sweep the streets here. Sebregeti az utcát. Cleanliness is next to godliness, or so they say. It's not very inspiring, as you can imagine, but the alternative is to wind up like poor Dooley. Olyan Dooley van? Ki ez a Dooley? Oh, you haven't met him? Még nem találkoztam vele. Don't worry, I'm sure he'll introduce himself to you sooner or later. He's homeless. Nincs otthona. He lives in a cave by the lake. Barlangban lakik a I think most of us tónál. do. But ever since his brother died, he's been obsessing over some long Valami lost elveszett treasure. kincsre van The ráizgulva. Jarl decided because he can't work, he doesn't deserve to live in a house like the rest of us. So he lives in a tent in a cave of sorts. But don't let him drag you into it. I'm quite sure it's imaginary. A great loss can do terrible things to a Hát person's azért én mind. kikérdezném Dooley-t. Well, anyway, that's about all there is about me to tell, I'm afraid. I'm not very interesting. Well, the most important thing in my life is prayer. So let me ask you, have you found room in your heart for Mara, the mother goddess? Persze, én csípem maradt. Lehetnénk nagyon durvák vele. Yes, of course, dear. Jó, ez Don't egy worry, izé I volt get amúgy, that nem reaction esett a lot. le. Perhaps I'll see you later. Ez ilyen Jehova tanulja.
szöveg volt. Hallottál már maráról? Joshua házát is átjutathatnánk nyugodtan. Friend of Mara? Imádkozzunk egyet. Ó, még kis Mara szobra is van. Milyen elválasztó fal van itt. Ajaj. Masterlockkal levédett chest. Vagy hogyha feltöröm, az bűnnek számít. Inkább nem kockáztatnám. Abandoned Palace? És csak így be lehet menni ide? Oké, megegyeztük, hogy ott a bejárat. De én úgy hallottam, hogy le van zárva Palace. Azt mondták, hogy bezárta az a valaki, aki oda ment először. Ha. Menjünk be a Citadelbe, és ott is kérdezzük ki a gazdagékat. Ott a járl? Nem, a járnak a hely ott van. Jó nagy ez az épület. Tehát itt a bejárat a városba. Ezt megtanultuk. Citadella. Hát kezdjük szépen szisztematikusan sorba. Zafira, akkor te vagy a Domitus, na te most megkapod a magadét. Gyere csak ide, Domitus. Mi a történetet, te seggfej? What an oblivion is your story? How dare you come in here like you own the place and expect me to explain myself to you? Én vagyok a sheriff. Elnézést, Dovahkiin vagyok, új vagyok itt. Most azonnal válaszolsz a kérdésre, vagy beverem a képedet. I beg your pardon. Did you just threaten to hurt Jó me? hallottál. Is that supposed to make me frightened of you? Így Let van. me explain something to you, peasant. Cut a single hair on my beard. Cast a single spell. Fire a single arrow and the dwarves... Aha, takarózik ezzel a törvénnyel. Dead. Got it? Te is meghalsz, akkor nyugodjál meg. Important in your old life, but down here, you're no one. Here, I own you, and there's nothing you can do. Micsoda, ez el van tévedve. Ah, you peasants, never thinking things through. You see, down here, I don't need to hurt you to have power over you. Force means nothing here. I get to enjoy the privileges that my station in life affords me. I live in the Citadel, I do what I want, and I eat the food you peasants give me. And if the peasants feel hard done by, what are they going to do about it? Start a rebellion? Plot a little coup against the Jarl? Ridiculous. They'd break the dwarf's law and be dead within minutes, so they'll never do it. They'll just accept their lot in life and do what they're told. And that's why, now that you know your place, you're going to do something. Nem fog neked semmit sem megcsinálni. I want you to retrieve something for me. It's a helmet. Dwarven. Ez egy idióta, ez a csávó. Years ago, but still in immaculate condition. Aha. One of those vigilants of Stendar had it with him when he went down into the old mine tunnels over by the lake. Na ez is leküldene minket a bányába. I want you to go down there and bring it back. Now, do you have any questions? Miért segítenék neked? Miért nem te hoztad fel magad?
Hazudhatunk, hogy segítek visszaszerezni neki a helmetet. Miért nem hoztad vissza magad? Because the Jarl boarded up the door to the tunnels and told us not to go down there, and I value my good standing with the Jarl. Aha. Hazudjunk, mondjuk azt neki, hogy segítünk visszaszerezni a helmetet. Now there's a good peasant. Haha. Go on now. De meg fogja kapni Don't you magát. show your Itt. face in the citadel again without it, you understand? Ez nagyon el van tévedve ez a csávó. Lehet megkeresik tényleg azt a helmetet, aztán belehúgyazok. Aztán a fejébe húzom. Szervusz Darkmoon, nem jött értesítés, hogy megy a stream? Istenem. Jaj, de meg el is felejtettem kiírni Discordra. Picsába már. Sorry. Hát, hozzá kell még szoknom, hogy van Discord channel. Ami igazából még nincs is, mivel még meg se változtattam a kiírást. Ajaj. De most nekem se jött értesítés arról, hogy streamelek. Na tehát akkor... Küld lefele mindenki minket abba az alsó részre, de mi még nem megyünk, hanem szépen kikérdezünk mindenkit sorba. Hát bocsi Darkmoon. Megpróbálok most már tényleg rászokni, hogy írjak oda is a Discordra is. Meg hát úgy kiment a fejemből. Várjunk, ez az első szint, ugye? Ez meg a kijárat lesz. Máriusszal már beszéltünk. Ja, igen. És korábban sikerült kezdeni. A Sansi-vele még nem tárgyaltunk. I'm a little busy, but Igen, igen. what do you need? Az így nekem koránnak számít. Mi a történeted? Why, you think if you butter me up, I'll start making food for you too? Forget it. My kitchen's for Citadel residents only. Go make your own food. Mióta olvastál, Darkmoon? Csak beszélgetni akartam veled. Nézzük meg. Fine. My story. I'm the Isteni sugallat volt? in this Hát késett 2 órát már majdnem. How I thought my life would end up. But it's better De nem volt elég jó sugallat. Legközelebb korábban sugaljon. Milyen Isten az ilyen? Milyen volt az életed a felszínen? That seems like a long time ago. I had a very easy life for myself. Nagyon könnyű élete volt Markardval. Married to a silver merchant. Maybe it was a little too easy. I was bored. A lot. Started looking for something to do. A friend Közben introduced csúszik me lefele to szegény néni. skooma. It was fun. Valaki bemutatta neki a skoomát. Ó, drogos lett belőle. You know how it goes. Mindenkinek olyan szomorú sztoria van. Living cliché. Lost my husband, my home, my easy life. Then I Rávesztett found mindent, a myself férjét, a házát, meg mindent. things I'm not proud of. A drog miatt. That's when I realized if I couldn't keep myself away from the skooma, I'd have to keep it away from me. So when I found the entrance to this place, I knew what I had to do. Haven't touched the stuff since. Still get the cravings. Sometimes I'd kill for one last bottle. But no point in thinking about it down here. Right.
Mondhatnám neki, hogy nekem van szkumem, és tényleg van nálam talán egy üveggel. De nem adjuk oda neki, nem fogjuk táplálni a rossz szokását. Ismersz innen kiutat? I got myself trapped in here for a good reason. No way I'm going back up there. So, no, I don't know a way out, and I wouldn't want to know. Az előző részben felvettem itt egy üveg szkumát, tényleg? Ja, akkor az van nálam. De nem fogjuk odaadni neki. Szegény. Nek még most is nehézségei vannak miatta. Na, akkor visszanézz az előző részt. Még jó kis küldetést találtam. Gaia, veled nem beszéltünk, vagy nem? Mi a történeted? I'm a Breton from Hyrak. I've studied history at the Imperial City, which led me to Skyrim in search of Dromer ruins. And now I'm here. Some days I just can't believe my luck. Working with Bro, researching the richest source of Dromer history and technology I could have imagined. I feel like we're on the brink of some amazing discoveries about the Dwemer. Vegyes értelmeid vannak velem? Na, mi nem tetszett? Beszélj nekem a történetről. Lehet nem nézed majd végig, Darkmoon. Na. Jó, megkaptam. Van valami segítségre szükséged? Kutatással kapcsolatban? Jaj, értem, tehát nem akarod leszpoilerezni? Azt megértem, az tökéletesen. Igen, hát akkor jobb is, hogyha nem. Na, akkor még jó is, hogy lemaradtál a streamről. Nekem nagyon tetszik eddig. Ó, meg kell neki szerezni valami armor piece-t, ami egy másik csávónál van. Flattery, charm, even threats. It's like negotiating with a brick wall. The only thing I haven't tried is violence. And you know how that would end. But I'm convinced there's a way to get it. There has to be. Megpróbálom megszerezni tőle, de már megpróbáltuk. Az a pasas, akin az armor van. Megpróbáltuk már elkérni tőle az armorját, és azt mondta, hogy csak a holttestén keresztül. Ja. Jaj, nem már. Jó, hát már fáradt voltam igazából akkor. Tudsz innen egy kiutat amúgy? Are you kidding? Why would I want to get out of here? I can't think of a single place in old Tamriel I'd rather be. Igen, azt meg is jegyeztem, hogy a csaj úgy van vele, hogy majd ide hívja majd a Dragonborn, ő biztos nagyon kemény, meg szakértő, meg minden, és akkor leugrik és kitöri a nyakát. That's fine. I've got a lot of reading to do if I'm going to know half as much as Brawl one day. Oké, na hát kapjuk itt a küldetéseket, de végről már nem a föld alá akart küldeni, hanem beszélnünk el azzal a nagy páncélos pasassal, hogy ugyan már legyen kedves és adja ide a páncélját, de most. Magdi anyus. Hát igen, arra emlékeztetett egy kicsit az a mozdulatsor. Itt is át kéne kutatni mindenkinek a szobáját. De nincs valami sok tárgya ezeknek se, hiába itt ők a felső 10 000 itt, vagyis a felső 5-6 ember. Új, kaja is lopásnak minősül, tehát tényleg nem eltek itt, mondta a konyhás néni, hogy nem kapok kaját. Pedig hát igazából a járlat megtett minket így sheriffnek. És mégsem. El nem küldött levél.
Dearest Brian, ezt olvastam szerintem a jövőben. Brewin. Szerelmes levél Jormundtól. Most a múltban vagyok, igen. Egy időportálon keresztül visszautaztam. Hát nem tudom, a questben az volt kiírva, amikor idejöttem, hogy 20 évet. De a Jarlnak a levelében meg 7 évről volt szó, úgyhogy egy kicsit bonyolult most a dolog. A lényeg az, hogy a múltban vagyok valahol. Igen, ezek a megégett holttestek, akikkel most beszélgetek jelenleg. És valahogy meg kéne akadályoznom a történteket, amik majd itt fognak történni. Ő a Süket bácsi vele... Mi a történeted? Did you say something to me? Nem hal, teljesen süket. No use talking to me, young un. Can't hear a word you're saying. Sato. Both me Akuma Sato. years ago. Still got my one good eye, though. All I need. Used to be a vigilant. De egy jó szeme még maradt. Till I slipped up. You take it from me. You ever find yourself toe-to-toe with the flame Atronach, you make sure you put some distance between you before you kill it. Otherwise, whoosh. Hát pajzsot fel kellett volna venni, öreg. Vörös íjadót fújni. All at the same time. De itt van a Dwemer törvény, akkor miért van szükség gárdokra? Ez jó kérdés. Jó, de nem hall semmit a picsába. Tudsz innen kiutat? Jó van, akkor megyünk. Bye bye. Menjünk felfele. Teljesen süket. Nem hall semmit. A gárdnak egy ilyen személyes testőreként szolgál, de ugye jó kérdés volt az, hogy miért van szüksége őrre, amikor a Dwemer törvény gyakorlatilag megtiltja azt, hogy bármilyen bűnözés történjen, mert akkor elpusztulna a város. Dwemora. Neked ilyen fura neved van. Azt mondja, veszélyes vagyok, és hogy el kéne kerülni. Lehet, hogy jó barátok leszünk, Dwemorába beszéljünk. Igen, és nekünk ezt kell megakadályozni, Darkmoon. Valaki törvényt szegett a múltban, tehát most. Ki kell deríteni, hogy ki és mit. Mi a történeted? Well, as you know, the Jarl is my father. Or, at least, that's what he tells people. What he doesn't tell anyone is that I'm adopted. And the worst part is, I don't even know why he adopted me in the first place. Örökbe fogadta el, tehát nem szerinti Sometimes I feel more like his prisoner than his daughter. If we weren't trapped in here, I'd run away in a heartbeat. Nagyon szeret irányítani az apád. He really is. He's always telling everyone what to do. I don't know how everyone puts up with him. Did you know he calls this place his citadel? Az ő citadelje. He and his friends don't do any work. Everything gets done by the people down in the city. Igen, ezt már mondták a lentiek, hogy nem nagyon dolgozik itt senki. Don't just do whatever he says. People around here should really learn to stand up to him. Hát, stand up to him, akkor kitörne a megsemmisítési protokoll. Tudsz innen kiutat? You know my father would be upset to hear you ask that. I love it. Yeah. Me, I'm not even allowed out of the citadel. I'm so bored. Father doesn't want me mixing with the common folk. He's all, why don't you read one of the books Gaia brought you? Books? I'm almost 18. I want to have fun, like normal girls my age. Or do anything to take my mind off where I am.
I thought about getting one of those awful Nord tattoos. Tetovállást akart. But then that bitch Sanchi told me about her skooma habit. I don't want to drink it. Oh, but if I get some, I just know I could get that junkie to spill her guts about everyone in this place. Odaadhatnánk neki is a skumát. Mondjuk azt, hogy meglátjuk, hogy mit tehetünk, de biztos, hogy nem fogok neki drogot szerezni. De jóba akarok lenni vele valamennyire. Hogy később még jól jöhet az információforrás. Nyugodtság van, Dvemora. Dvemorának a naplója, az, amit elolvastunk a jövőben, úgyhogy nem fogjuk még egyszer. Na, itt a jár maga. Jean-Luc Picard. Hello again, my friend. Any word about the matter we discussed? Tényleg, várjál, tudunk vele beszélgetni még? Tudom, hogy ki fogja elpusztítani a várost. Nem még mindig nyomozok. Kérdezhetek valamit? Of course. What do you want me to clarify? Hát ez egy hülye kérdés. I'll talk to you soon, I hope. Tényleg mentsünk már egy nagyot, már régen volt. Szerintem mindenkivel beszéltünk már a városban, ugye? Mindenki leküldött a pincébe, hogy menjek lefele. Tényleg a jár lesz szobáját, ezt most már nyugodtan átkutathatom, ugye? Nem pince igazából, hanem egy egész ilyen underground tunnel system van a város alatt állítólag. És hát sokan oda küldtek, és úgy néz ki, hogy eljött az este. Rövidebb kiút. Igen, az itt egyfajta energiaforrásként szolgál. Amúgy nappal világít, tehát fényt ad, és lehet termeszteni így a káposztát, meg mindent. Éjjel, meg hát rendes napciklusként működik. Erőforrás. Most megy mindenki a kocsmába. Lehet benézek még egyszer a kocsmába, hát ha van valaki, akivel még nem beszéltem. Marius megy az éjszakai útjára. Alaposnak kell lenni a nyomozásba. Igen, nekem is tetszik nagyon ez a hely. Meg is hegyeztem egy párszor, hogy... Csak viszont ez a... Dwemer Love nevű törvény, az azért elég kemény. Izmár, vele beszéltünk, Rastáziával is, Domitusszal is, ez a seggfej. Jó, arra várhatsz, így bele fogok szarni a sisakjába, hogyha megtalálom. Aztán a fejébe húzom. Szerintem mindenkit letudtunk. Nem látok ismeretlen embert. Úgyhogy menjünk a... mi kis lak részünkre. És aludjunk mondjuk reggelig. Aztán még annyit megcsinálok, hogy lemegyek arra... Nem az underground tunnelbe akarok én lemenni, hanem a víz alatti ajtót akarom megnézni, hogy azt ki lehet nyitni.
Nem tudok aludni az ágyamba? Na azért. Alszunk egyet a múltban. Végül is a múltban is kell pihenni. Milyen kényelmes lehet egy ilyen kőágy, mi? Reggel 8. Ide kulcs kell, de mi találtunk olyan lejáratot, ahova nem kell, majd arra kell lemenni. És túl sok voltak kell. Miranda. Miranda, jaj, veled is beszéltünk, nagyon jó, nagyon jó, nagyon jó. Na nézzük csak át a küldetéseket. Kumát szerezhetnénk Dvemorának. Jaj, ezzel a rikással beszéljünk már még. Megpróbáljuk szebben elkérni tőle az armort. De hát azt mondta, hogy úgyse adja. Úgyse adja oda, de biztos van valami, aminek örülne. Can I help you with something? Hello there. Vernon. Rikás háza. Vajon itthon van még, vagy elindult a reggeli körútjára ez is? Nincs itthon. Fenébe. Perező házát átkutattam, vajon? Emlékszek rá. Meg is van befejezetlen levél. Vernon, this is your final warning. Find out who is... Aha, megvan. Ő fenyegeti Vernont fenyegető levelekkel. Mondd el Vernonnak, hogy Rikát az, aki írogat neki fenyegető leveleket. Vagy beszélj Rikásszal. Vagy te mondd el a járnak, hogy Rikász a fenyegetés. Nem. Előbb Rikásszal beszélnék én. Az armorjáról. Nem akarom elmondani Vernonnak, hogy ő a bűnös, mert akkor még véletlenül rátámadna, és akkor megtörik a törvény, és beindul az önmegsemmisítés, amit el kell ugye kerülni. Itt szokott jár, ott van. Rikász. Szerbusz Rikász. Úgy hallom, rossz fát teszel a tűzre. Várja, előbb az armorodat add ide. Szükségem van a ruhádra, a csizmádra és a motorodra. Hát ezt úgyse fogja. Hát ez nem fog semmit se okozni most. Tudja jó, hogy védve van törvény által. A picsába. De... talán amikor alszik, le lehetne lopni róla. Beszéljünk vele a levélről. What do you want? Yeah, so what? What are you gonna do about it? Jó, ez jól hangzik az Intimidate. Ez működött. You're crazy, you know that? All right, point taken. Na, sikerült meggyőzni. Not point taken as in, you know, I'm not like that. I'll leave him alone. But you stay away from me too, got it? Oké, tehát beijesztettük, most már nem fogja fenyegetni Vernont. Ezt szerintem így jól sikerült megoldani. Viszont az armorját hogy a fenébe tudnánk elszedni tőle úgy, hogy ne törjük meg a törvényt. Mert hogyha pickpocketelnénk, az is lopásnak minősülne, tehát csak úgy
szerezhetnénk meg, hogyha ő adja ide nekünk valahogy. Nem lehet. Tehát itt, hogyha törvényszegsz, hogyha ellopsz, mit tudom én, gerebjét, de most nem lehet ellopni semmit, akkor beindul az önmegsemmisítés a városba. Hát szerint mentek egy nagyot, és megmutatom, hogy mi történik. Hello there. Hello, neighbor. Ez nem számít lopásnak. Úgy látom. Jó, ezt már olvastuk. Ölni valaki rá. Oh, it's you. Hello again. Ölj meg valakit. Dark Moon. Nem, én el akarnék lopni most valami kis idét, csak hogy... De úgy látszik, hogy nem lehet itt lopni. Ilyen közterületre kitett tárgyak mindegyik. Hol van az a Dominus csávó? Azt akarnám pofán vágni egy jéggel. Előbb jutottam be ölni, mint zsebel. Nem lehet itt semmit se ellopni, egy hirtelen, úgy látom. Menjünk a Citadelbe, hát ha ott van valami. Ott voltak ilyen könyvek, amiket... Vitus! Várjál már, veled még nem beszéltünk. Mi az történeted? Castellus Vitus, military engineer. Of the Imperial Legion. Out of action right now, but don't worry, I'm still in the service. Nem, azért rakták ki a csizmát, lehet, hogy pont Mikulást várják, lehet olyan idő van most. Én Empirehez vagyok lojális, Stormcloak vagyok. Empirehez vagyok én is. That's odd. You don't look like an Imperial. Nem vagyok imperial. Can't be helped, I suppose. These days we've got to accept help wherever we can. Now, I expect you'll have questions about how this place runs. Happy to share what I've learned. What did you want to know? Mind dolgozol a workshopba? Ah yes, my workshop. Well, of course, as an engineer through and through, I couldn't resist the urge to dismantle some of this dwarven technology. How complicated can it be, I thought. As it turns out, it's extremely complicated. You see these gleaming dwarven busts in every room? Igen. Well, I think I know what they are. They all seem Igen, to be ők a connected to the pipes running védelmi all over the berendezés. city and down the front of the citadel. And I've seen these things before in other ruins, but these are different. Their eyes are glowing with blue light. Have you noticed? Kék fénye világítnak a But whenever you szemein. see one of these things, remember, someone or something is watching everything you do, waiting for you to Igen, correct arra lennék kíváncsi, hogy hogy tudják ellenőrizni, ha valaki törvényt szeg. Suspicious behavior, you say? Ah, so the Jarl has found a task for you. Keeping Igen, én tabs vagyok on a us? sheriff. Don't worry, your secret's safe with me, friend. Well, the Citadel's mainly full of good Imperial stock, so you don't have to worry too much about them. But now that you mention it, lately I've been wondering if the Citadel isn't haunted. Kísértet. Every now and then, mostly late at night, I swear I can hear a woman sobbing. Ebben biztos, hogy sír valaki. Damned if I know where it's coming from, but it's not Gaia next door, so who could it be but a ghost? Gods know a lot of died in here. Sokan meghaltak itt, úgyhogy lehet, hogy kísértik a helyete szerint, a pasas szerint. Yes, well, not completely.
A little. I think I understand the pipes that run all over the place. See, they mainly carry water. There's a single pipe on the top floor bringing water from outside the citadel inside. Water then trickles down through each floor to the lake. But that's not all. It seems the water flowing through these pipes causes these gears to rotate. Jó, hát meg gőzberendezéssel működik az egész. The dwarves were brilliant engineers. I doubt I could hold a candle to them. Not that I would need to with all the lights in this place. Mit csinálsz amúgy errefele? Jarl's got me working on repairs to the citadel. This place Javításokat végez. But it still needs an engineer's touch every now and then. Door hinges need to be oiled, cracks need to be patched up, and that bloody water pipe in the bathroom is constantly springing a leak. But it's a good idea to make yourself useful around here. No doubt the Jarl will make good use of your skills too, whatever those might be. Nem mennem kell. Right you are. Na, majdnem kihagytuk ezt a csávót. Ő itt a engineer pedig. Az engineer. Várjál már, állj. Csinálunk itt egy nagy mentést. Figyelj már, te vagy a Domitus, ugye? Igen. The many shall suffer for the sins of the one. Ez történik. Beindult az önmegsemmisítés, ezek a robotok megölnek mindenkit a városba. Kövess Metelluszt a Lakehouse-hoz, most fogja beindítani a... hát megcsinálni az időportált. Igen. Lekapcsolt az erőforrás is. És ilyenkor, hogyha ez megtörténik, vissza lehet utazni az időbe. Igen. De várja, a Jarl még nincs itt. Tényleg olyankor... Úristen! Mi van, hogyha a Jarl meghal? És nem tudja kinyitni a portált? Itt van. Jó. Most csinálja meg a mágiáját. Megírja a levelet, amit ugye felvettünk a múltba. Hogy utazzunk vissza ide. És a kulcs és a levél. És itt vagyunk. Ugyanazt a questet megkapjuk. Tehát gyakorlatilag megérkeztünk oda, ahol kezdődött minden. Ez történik, hogyha megszeged a törvényt a városba. Ezeket
de ezt nem fogjuk csinálni. Tehát nem fogunk játszani itt az életükkel, úgyhogy visszatöltjük szépen a nagy mentést. Hát igen. Tehát beszélgettünk mindenkivel. Úgyhogy még én annyit szeretném megcsinálni, hogy lemegyek a víz alatti helyre. Ez a csávó. Amúgy már megváltoztattuk a jövőt azzal, hogy megöltük a betörőket. Jöttek ilyen looterek. Lehet, hogy ők okozták az eredeti idővonalon katasztrófát először. De várjunk csak, csak ugye ez a, mondtam, ezek a fejfállító dolgok itt, hogy ha ők okozták a katasztrófát, akkor meg nekem most nem kéne itt lennem. Mert ugye nem lett volna akkor okom visszajönni ide az első alkalommal. Tehát nagyon hát sok minden van itt, amit még nem tudok, hogy meg mint. Menjünk még le szépen a víz alatti ajtóra, arra mindenképpen kíváncsi vagyok. Azt még megnézem, hogy ott mi van. Van valami érdekes. De lehet, hogy az is a föld alatti járatokhoz vezet. Mert itt van egy nagy ajtó. Ehhez se kell kulcs, csak itt simán bemehetnék. Van az egyik embernek a házában is egy titkos lejárat. Meg lehet, hogy ez a víz alatti dolog is ez lesz. Hát menjünk le szépen ide. Milyen tiszta itt a víz amúgy. Elsüllyedt ház. Na, ez nem a föld alatti izébe vezet. Jaj, de itt meg tele van vízzel a ház. Kulcs szükséges a barlanghoz. Itt nincs semmi, úgyhogy tűnjünk innen, ne megfulok. Megfulok! Jaj, majdnem. Tudjuk, hogy oda be kell kasztolni a vízlégzés spellt, mikor majd legközelebb lemegyek. Tehát van ott egy ajtó, amit nem tudunk kinyitni, mert kulcs kell hozzá, na legalább ezt is tudjuk. Várjunk, mert még mindig víz alatti hangokat hallok. Bebugolt. Megjavult? Meg ennek az embernek is van egy titkos lejárata, ahova nem kell kulcs. Ja, hát azért haladtunk ebben a részben is szerintem. Úgyhogy az lesz, hogy csinálok itt egy nagy mentést, ennél a gyönyörű fánál. Van egy saját kis, hogy is hívják ezt a White Ranifát? Gilder Green, vagy mi a magyar megfelelője? Nem tudom. Tudjátok, miről beszélek biztos? Nagy mentés. És innen fogjuk folytatni a következő részben, és az lett, hogy lemegyek a föld alatti járatokba, és megcsinálunk mindenkinek a küldetését, megkeressük a gyűrűt, meg a mindent is. Na de most köszönöm szépen, hogy mikor lesz folytatás, nem tudom pontosan, Dark Moon. Hát remélhetőleg holnap. Holnap este fele, előre láthatólag. Hogy köszönöm mindenkinek, aki esetleg itt volt, vagy valaha megnézi ezt a részt. Találkozunk, ha minden igaz, holnap. Addig is, sziasztok!